Ez itt egy háztartási háromfázisú csatlakozó. Ez itt egy ipari háromfázisú csatlakozó. Ez pedig egy katonai háromfázisú csatlakozó. De vajon hova lehet ezt bedugni? És mi köze ennek az egésznek a vacsoráshoz? Ebben a részben kiderül. Említettem korábban, hogy nagyon messze van a parcellánk az elektromos hálózathoz, de lássuk, hogy néz ez ki élőben. Itt állok most egy villanykarú mellett. Ez van a legközelebb a földterülethez, ahol majd a kút lesz. Ha légvonalban szeretnénk elvezetni innen az áramot, az valahogy így néz neki. Ez nagyjából 2 kilométeres távolságot jelent, és mivel nem csak egy villanykörtét kellene működtetnünk, hanem egy háromfázisú, 5,5 kW teljesítményű villanymotort, 4 eres kábelre lenne szükség, és valószínűleg nem is lehetne csak így simán mindenen keresztül. Plusz még a papírok, meg a villanyóra. Ez minimum 15, de lehet, hogy 20 000 euróba is belekerülne. Mivel próbáljuk a lehető legalacsonyabban tartani a költségeket, de egyelőre nem jöhet szóba. Tehát valami olyan rendszert kell kitalálnunk, aminek semmi köze nincs a szerbiai villamos hálózathoz, de mégis a lehető legpontosabban utánozza annak a működését. Ezt szigetüzemű, vagy angolul off-grid rendszernek nevezik. Mert nyilvánvalóan az off a szigetet jelent, a grid pedig az, hogy üzemű. Szóba jöhetne az is, hogy napelemeket telepítünk a kút környékére, egy olyan napelemes rendszert, ami stabilan tud 7-8 kW teljesítményt leadni, háromfázisú inverterrel, még felhős időben is, szintén nagyjából olyan 15-20 000 euróból lehetne megvalósítani. És lehet, hogy észszerűbb is lenne, mivel utána nem kellene fizetni az áramért. Szóval hosszú távon megtérülne az ára, de most hirtelen hatalmas befektetés lenne. Ha már itt vagyunk, ezt is megmutatom. Ez lenne ez a bizonyos földterület, most nem úgy néz ki, de ez valójában egy nagy parcella. Itt lesz majd a kút, ez a fele most búzával van bevetve, ebben pedig majd a dohány lesz. Megjelent az egyik Facebook csoportban egy hirdetés a következő szöveggel. Dízel áramfejlesztő, ami 16 kW-ig terhelhető, és 3200 euróba kerül. Telefonhívás után kiderült, hogy kútfúrók árulják, mert vettek nagyobbat helyette. Tökéletes állapotban van, ahogy általában az eladógépek szoktak lenni. De ránézésre tényleg jónak tűnik. Végül sikerült 3000-re lealkudni, azzal, hogy ennyit el is hozták a kis teherautóval. Sötétedés előtt nem sokkal érkeztek meg vele, és a teherautója szerelt csörlővel próbálták lassan leengedni a rámpán. Aztán a csörlő bekapta a drótkötelet és beakadt, végül mire sikerült helyrehozni, ránk sötétedett. Egyébként ez egy katonai áramfejlesztő, a második világháború, vagyis 1982-ben készült Magyarországon, csak akkor még nem így nézett ki. Ezt az alvázat később ezek a kútfúrók építették hozzá. Meglepően tiszta, biztos lemosták eladás előtt. Biztos van ennek valami rejtett hibája.
de lehet, hogy annak is, aki ennyi pénzt adott érte. Sajnos 24 voltos indítórendszere van, azért mondom így, mert ez azt jelenti, hogy egy akkumulátorral nem lehet beindítani, csak a 212 voltos van sorba kötve. Ez a kábel állítólag túl rövid, ezért nem lehet rendesen a helyére rakni az egyiket. De szerintem csak az akkumulátort kellene megfordítani. Ezt mindjárt meg is próbáljuk. Még pár szó a gépről. 4 hengeres léghűtéses dízelmotorja van. Azt nem tudták megmondani, hány lóerős a motor, de azt igen, hogy ugyanaz, mint ami a Deutz vagy Torpedo traktorokban van. Ránézésre a 6006-os Torpedo motorjának tűnik, de ez nem biztos. SF4 a típusa, Magyarországon készült, vagyis Budapesten a Kismotor és Gépgyárban. Leírást vagy használati útmutatót nem igazán találni róla az interneten. Nem olyan egyszerűen, mint amilyennek tűnik, de végül sikerült. Tökéletesen működik maga az áramfejlesztő, de ezek a műszerek nem mutatnak semmit, úgyhogy a következő részben ezekkel foglalkozunk majd. A rúdján olyan csatlakozó van, ami az autó vonóhorogjához való, mert eddig egy ladanívával mozgatták, a közelebbre mentek. Ezt fogjuk most átalakítani olyanra, ami a traktorhoz illik. Nem lesz túl bonyolult, csak egy ilyen profil, ami pont beleillik a csőbe. A végén egy karika, meg 2 lyuk a csavaroknak. Pont, mintha egy nagy sörnyitót készítenénk. Ez a videó egy nappal azután készült. A következő telefonbeszélgetéssel szeretném felhívni a figyelmet a védő szemüveg használatának a fontosságára. Halló, jó napot! Dobar dan. Da li vi još imate slobodan termin za danas? Pola 12? Važi. Nešto mi je zapalo za oko. Da. Radio sam sa Flexom i da, bez naučara. Hvala lepo. Ez még egy nappal később van. Szerencsére kiszedték a szilánkot, és nem lett maradandó látáskárosodás. Úgyhogy valószínűleg megint semmit nem tanultam az egészből. Na de visszatérve az előző témára.
ide lehet bedugni ezt a csatlakozót, amiről a videó elején szó volt. Most biztos mindenki arra vár, hogy beindítsuk a motort, de ez sajnos csak a következő részben fog megtörténni. Ha nem akartok lemaradni róla, akkor kapcsoljátok be az értesítéseket.